hogy micsoda? Hogy kerül ez ide? Hogy ez? Hát azt hittem, e köré építettük a házat, vagy nem? Jaj, ne ugrass már! Áruld el Jó végre, van, mi jó van, ez? jó van. Szépen állj meg itt. Ezt fogd meg. Igen? Csukd be a szemed. Most jó rántsd meg, hát ha vár mögötte egy meglepetés, de ne lesz, különben nem kapsz semmit. Gyerünk. Megnézhetem? Persze. Bobby, ez csodálatos! Ez tényleg az enyém, csak az enyém! Jaj, de gyönyörű! És miért? Miért? Mi? Úgy nyugodj, hogy minden áldott nap el kell vinni téged az iskolába. És már elég felnőttnek tartalak ahhoz, hogy saját kocsid legyen. Köszönöm, nagyon köszönöm. Használd egészséggel. De most gyerünk, vagy el akarsz késni? Várj, félrehajtom ezt a deszkát. Ja, indíthatsz. Vezess óvatosan. Vigyázz magadra.